useful things that could be said in on this. I will just repeat that. When you read, read with an intention to find the passages that can be used on book distribution. Tehát akkor amikor olvasol, próbálj megtalálni azokat a verseket, amiket fel tudsz használni könyvosztásképpen. Some very practical things that people can easily understand. A nagyon praktikus dolgokat, amit az emberek könnyedén fel tudnak fogni. Like the verse about repressing your nature, or about the balance, recreation and work. És akkor például a vers, ami arról szól, hogy nem tudod elnyomni a saját természetedet, vagy azt, amelyik arról szól, hogy hogyan szabályoz az evést, alvást, munkát, és akkor hogyan lesz kiegyensúlyozott. You can put it here if you want. So, yeah. Does this make sense to him? Akkor ennek van értelme? So don't listen to the mind. Ne hallgass az elmédre. Mind will always try to cheat you. Az elméd megpróbál becsapni. But you have to control it. De kell tudnod kontrollálni. Okay, next question. Következő kérdés. Pont ez lett volna, amit most említett, hogy itt is van, hogy a saját természetünkben nem szálltunk szemben, és akkor figyeljük volna, hogy arra egy ilyen kitételet kéne, amikor itt voltam még. És akkor tőle is meg akartam kérdezni, csak nem volt rá sor, nem került rám sor, hogy akkor, hogy van-e olyan, hogy valakinek nem a természet a Sankirtan, hogy nem tudja hosszú ideig csinálni, mert bele van ez kódolva, hogy bárki le tudja magát foglalni Sankirtanban. Ez meg, hogy így részlet, hogy nekem ez nagyon erős természetem ez az alkotóvilág, ez a művészkedés. Nagyon örökötítés is kiderül. És akkor, hogy ezt Sankirtan mellett, tehát Sankirtanozni hosszú távon csak úgy lehet, hogyha csak a Sankirtan, csak a könyvosztás van fókuszban. De hogyha mellett csinálok más projekteket, egy prédikáló, képregény, vagy bármi, miket most csinálok, amit autoritásokkal megbeszéltem, akkor az valamennyire elveszi, akkor nem tudom a Sankirtant kizárólagosan fókuszba helyezni, és akkor így a hosszú távon nem tudom, hogy tudom csinálni, de szeretnék csinálni a Sankirtant hosszú távon, hogy akkor. Szóval ezt nem tudom, hogy akarod részleteimben. Megemésztettem a mondani, és akkor okay, it's a very good series of questions. He was just thinking about that, what you were saying, that we cannot repress our nature. So by that, it means that what if his nature is not to distribute books, but he has a strong sense to arts, like he's a very good drawer. He was actually one of the guys who inspired me about this comic preaching thing. You remember me mentioning that? He's an amazing drawer. He likes to do that, and he thinks a lot about how could we preach through comics and things like this. But if he distributes books, then he has to focus on it fully. So he's not sure if this is his nature or he could do it in a long term. But anyways, he still have a desire to do it. So he doesn't know how to find a balance between arts and distributing books. Ez az, ami a gondolkozó, hogy hogyan tud megtalálni az egyensúlyt között, hogy rajzolj, meg ilyenek, és hosszú távon könyvet is. És hogy hosszú távon könyvetos. So he would like to distribute books long term and also do his arts, but he doesn't know how to find a way. This you need to discuss with your authorities. Ezt az autoritásoddal érdemes megbeszélnem. If you want to find time for doing what you like to do. Ha időt szeretnél keríteni arra, hogy csináld azt, amit szeretsz csinálni. How long have you been distributing? How long have you been distributing? Mióta osztasz? Kicsit több mint egy évet osztottam. A bit more than a year now? Yeah, so you see, we all go through the training of book distribution. Mi mind végkeresztül megyünk ezen a könyvosztó edzésen. And that's good to develop determination, humility, persistence. És ez arra hivatott, hogy kifejezze bennünk az
eltökéltséget, az alázatot, kitartást, tolerance, toleranciát, patience. türelmet. It's a good training, spiritual training. És ez egy nagyon-nagyon jó szellemi dolog, nagyon jó lelki gyakorlat. And ultimately it is our nature to preach and give Krishna consciousness to others. És mindenek felett ez a mi természetünk, hogy prédikáljunk és mindenkinek adjunk Krishna tudatot. It's not just Vaishya activity. Ez nem csak egy ilyen vajsja tevékenység. It's a highly valued spiritual activity. Ez egy nagyon nagyra becsült lelki tevékenység. This is one of the activities that pleases Srila Prabhupada the most. És ez egy olyan tevékenység, ami a legjobban elégedetté teszi Srila Prabhupádot. But if you have certain talents and tendencies, De hogyha vannak különböző tehetségeid és ilyen tendenciáid, then in agreement with authorities, your authorities, you can engage that. és hogy azáltal, hogy beszélsz az autoritásaidról, ezeket le is foglalhatod. Now you will spend less time on that, but later you can spend more time on this. Tehát most lehet, hogy kevesebb időt töltesz vele, később meg lehet, hogy sokkal többet fogsz tudni. But now, while you are doing book distribution, I think it doesn't hurt if you do some of these activities when you have time. De amíg most így osztasz könyvet, akkor az nem baj, hogyha a szabadidődben szánsz erre időt, hogy ezeket csinálj, ez jó. Because in this way you keep your talent alive. Mert ezáltal életben tartod a tehetségedet. Maybe in the future you can combine the two. És például lehet, hogy a jövőben fogod tudni a kettőt kombinálni. You make comics to inspire people to buy the books. Hogy mondjuk csinálsz képregényeket, ami arra inspirálja az embereket, hogy megvegyék a könyveket. And then everybody wins. És akkor mindenki nyert. Okay? Anything else? Valami még? Egyelőre ennyi. Oké, meg utána én még akarok majd valamit, hogy érde lehet helyre menni, mindegy, de most se fogjuk. Köszönjük a türelmet. Hare Krishna. Följöttem a kérdéseim, arra nem tudom megjegyezni. Okay, so he wrote down his questions, because he couldn't remember them. Otherwise. How many he has? Mennyi van? 4. 4. 4. Good. Magical number. Okay. Szóval... Igen, az első kérdésem az lenne, hogy nekem leszkék után vannak olyan problémáim, hogy egyáltalán nincsen semmilyen kérdésem. Okay, so letterem, Jó? hogy so I have a problem like after the lessons I don't have any questions. És végülis ennyi, hogy hallgatok, mint egy hal, szóval semmilyen kérdésem nincsen. Úgy végighallgatom a leckét, és szóval ott vagyok, figyelek, maximálisan, de nincs kérdés. Okay, so I'm there, I listen to the lesson, but for some reason I still don't have questions. That's the problem. Yeah, that would be the problem. But do you have this question? So, de viszont van ez a kérdésed. Do you have this question? What is for prasadam? What is for prasadam? Uh-huh. Okay, tehát hogy akkor megvan benne ez a kérdés, hogy akkor mire jó prasadam például? That's the first question of the lecture. Igen, tehát ez az első kérdése a leszkének. I'm just joking. Nem csak viccelek. You see, there is 2 reasons why you don't have questions. Két oka lehet annak, hogy nincsen kérdései. One is that you understand everything clearly, Az egyik az, hogy mindent tökéletesen megértesz. and the other is that you don't listen, A másik az, hogy nem figyelsz. or you don't listen to everything, Vagy nem figyelsz mindenre. or you don't read the books. Vagy nem olvasod a könyveket. So, questions. Arjuna was asking questions, Szóval Arjuna kérdéseket tett fel. and as I mentioned this morning, he asked what is beneficial for me. És ahogy mondtam reggel,
Ő megkérdezte, hogy mi az, ami a hasznára válik. This is one type of questions. Ez például egy fajtája a kérdéseknek. Another is to clarify the doubts. Egy másik az az, ami eloszlatja a kételyeket. Another is to find out how you should behave as a devotee. Egy másik az, hogy megtud, hogyan kéne viselkedned, mint egy bakta. Vagy baktaként miként kell viselkednem. So, when you engage your intelligence Amikor lefoglalod az intelligenciád in the philosophy, then you will have questions. a filozófiában, akkor lesznek kérdései. Okay. Lényegében olvas. Ennek az az üzenete, nagyon erősen. Van többet olvasni. Igen, azt kifejleszti benned azt, hogy már ugye olvasás közben kérdések felmerülnek, és akkor a figyelmedet is az élénkíti. Maga a Gita nagyon tisztítja az intelligenciát, megélesíti. Igen, mostanában egy kicsit elhagytam a Gitát, szóval mostanában elég régóta nem olvastam. Szóval többször kiolvastam már a Gitát, de mostanában nem, egy pár éve nem. Yeah, it's like he doesn't really read nowadays. I mean, he read the Bhagavad Gita a few times, but it was years ago. You should read. Igen, tehát ezt olvasni kell. Then you will have questions. És akkor lesznek kérdéseik. Van egy ehhez a kérdéshez fűződő másik kérdésem, hogy ha mondjuk hogyha teszem azt, hogy eszembe jutnak vannak eszembe kérdések a lecke után. Véletlenül előfordulnak. So in case accidentally I have questions about the lesson, Volt már ilyen, és there was example to that. csak egyszerűen nem merem föltenni, mert azt hittem, úgy érzem, hogy nagyon nagy butaság lenne az, amit kérdezek, és nincs But still I don't dare to ask them, I don't dare to pose the questions because I feel like it would be stupid to ask it. Then he can ask privately. Vagy akkor megkérdezed ezt személyesen. You can ask me any questions and I will not laugh. Tőle például kérdezhetsz bármit és nem fog kiröhögni. Unless you want me to laugh. Kívül, hogy azt akarod, hogy röhögjön. But other devotees, you can choose some devotees that you trust and ask them. De egyébként meg kiválasztasz pár olyan baktát, akiben bízol, és megkérdezheted őket. So inquiry is important in spiritual life. A tudakozódás nagyon fontos a lelki életben. Legfontosabb. Inkább is benne van. Jigyasa, Adhato Brahma Jigyasa. Jigyasa is one who is curious. Jigyasa az, aki kíváncsi, aki érdeklődő. This is one of the qualities of the Kshatriyas, they are curious. Ez az egyik tulajdonság a kshatriáknak, kíváncsiak. But all of us should ask questions De mindannyiunknak fel kell tenni kérdéseket. so that we can gain knowledge, gain answers, És így akkor tudáshoz juthatunk, válaszokat kaphatunk, and understand how to make advancement és megérthetjük, hogy hogyan tehetünk szert fejlődésre. more effectively and more efficiently. Hogy sokkal hatékonyabban és sokkal jobban, sokkal hatásosabban. You have two words for these two words? For efficiency and effectiveness, you have two words? It's the same word, okay. Effectiveness is, I would say, the quality, and efficiency is the quantity. De lényegében ez az effektív, azaz, hogy a minőségé, tehát minőségére tehetek fel szert, az efficient pedig ez a mennyiségre, tehát hogy sok tudás és sok tudás. Okay, next. Következő. Ez a Sankirtanos vagyok most, és So okay, I'm Sankirtana Devotee now. Okay. és Sankirtana kapcsolatban lenne egy olyan problémám, hogy
hogyan lehetnénk magabiztosabb szolgálatokban, és hogy vagyunk. Hogyan tudnám ezt Okay, so how could I be more self-confident in my service? I mean, a lot of times I'm too uncertain. So how could I have more confidence in myself? You shouldn't. Nem kéne, hogy magabiztosabb legyél. You should have more confidence in Krishna. Igazából Krisnába kéne több bizalmat érzem. You are not the doer, Nem vagy cselekvő, or you are not the only doer, vagy hát nem az egyetlen. and you can be an instrument in Krishna's hands. És lehetsz egy eszköz Krishna kezében. But conviction that you can develop is the faith in the value of the books. De a meggyőződés arról, hogy képes vagy fejlődni, igazából az azt jelenti, hogy érted a könyveknek az értékét. Then you will come across as very convinced. És akkor már úgy fogsz járni, mint aki nagyon meg van győződve. You will project confidence. És hogy ki fogod vetíteni ezt a magabiztosságot. But we are very small, insignificant. Small and insignificant. Yeah. Hogy nagyon kicsik vagyunk és jelentéktelenek. How can we be confident? Hogy lehetnénk magabiztosak? The self-confidence that they preach outside is based on the false ego. Az a magabiztosság, amit odakint prédikálnak, az a hamis egóra épül. Spiritual self-confidence means confidence in God and in you as a soul. A lelki magabiztosság azt jelenti, hogy van bizalmad Krisnában, Istenben, és van magadban, mint egy lélek. Does it make sense to you? Ez van ennek értelme? Szerintem? Hát van, csak nekem szokták mondani bakták, hogy akikkel mondjuk osztok, hogy legyek magabiztosabb, szóval merjek oda menni bárkihez. Lehet azért öltönyös, ne csak azokhoz menjek oda, akik velem egykaliberűek, hanem úgy értem, hogy velem egykaliberűek, hanem merjek oda menni egy öltönyös üzletemberhez is, és én ezt nem merem sokszor tényleg, szóval mondják, hogy legyek magabiztos. Okay, so yeah, it does make sense, but when I'm out there distributing, it often happens that devotees tell me to be more self-confident, and I should even engage a businessman in tuxedo or anyone, not just those who look like they are at my level. So that I should engage everyone despite their, status. You should understand that people need Krishna. Tehát meg kell érteni, hogy az embereknek szükségük van Krishnára. And that you are acting as an agent És hogy te úgy cselekszel, mint egy ügynök. to connect them with Krishna. Hogy aki kapcsolatot teremt köztük és Krishna között. You are like a postman. Olyan vagy, mint egy postás. And again, if you read the books, you will become convinced of their value. És megint csak, hogyha olvasod a könyveket, akkor meggyőződsz az értékükről. Ez nagyon fontos az olvasás. Books are not only for distributing, but for reading too, Prabhupada said. A könyvek nem csak arra valók, hogy osszuk őket, hanem arra is, hogy olvassuk, ezt Prabhupada mondta. Harinamananda Prabhu used to read for 3-4 hours. Harinamananda Prabhu 3-4 órát szokott olvasni. Then he goes out for 3-4 hours and distributes more than anybody. És aztán kimegy 3-4 órára, és többet oszt, mint bárki más. So you should read. Szóval kell olvasni. Try to find things that attract you in the books. De próbálj megtalálni azt, ami vonz a könyvekben. As I said to Roland Prabhu, you read and find things that you can tell people on the Sankirtan. De mondtam Roland Prabhunak, hogy olvas és próbáld megtalálni azokat a dolgokat, amik hasznosak lehetnek a Sankirtanban. Make these books alive. Tehát, hogy keresd életre ezeket a könyveket. They're not only piece of paper that has to be sold. De ez nem csak egy papírdarab, amit el kell adni. Just because Guru said so. Csak azért, mert a Guru azt mondta. Or the temple president said so. Vagy a templom president azt mondta. They're valuable, they're pure gold. Ezek értékesek, ez tiszta arany. They are saving our lives. Megmentik az életünket.
and can save the lives of our buyers. És meg tudják menteni az életét a vásárlóknak. So you become more convinced about the value of the books. És akkor sokkal jobban meggyőződsz a könyvek értékéről. I am giving you one way to do that. Tehát adok egy módot arra, hogy ezt csinál. See Bhagavad Gita as a success book. Úgy tekints a Bhagavad Gita-ra, mint egy sikerkönyvre. As a book that can transform people's lives Mint egy könyv, ami képes átalakítani az emberek életét, if they use it. hogyha használják. This book has transformed your life. Ez a könyv átalakította te életedet is. You have changed your consciousness. Megváltozott a tudatod, You have changed your habits. megváltoztak a szokásaid, You have changed your perception of the world. megváltozott a felfogásod a világról, You have changed your thinking. megváltozott a gondolkodásod, You have changed your diet. megváltozott az étkezési. This is a huge change Most ez egy elég nagy változás. and transformation in your life. Egy nagyon nagy átalakulás történt. And I hope you are more happy than before. Remélem, hogy boldogabban, mint voltál előtte. So, are you happy more than Yes. before? Yeah. So, you know, these books have changed your life. Tehát látod, ezek a könyvek megváltoztatták az életed. You are confident about that. Tehát ebben biztos vagy, ezek szerint. Then people will feel it. Az emberek ezt fogják érezni. Businessmen also need these books like anything. They are especially in Maya. De az üzletembereknek is ugyanúgy szüksége van ezekre a könyvekre, akik kifejezetten májában vannak. I am presenting Bhagavad Gita as the business success manual. Úgy mutatod be a Bhagavad Gitát, mint egy üzleti sikerkönyv. You can read my interviews, Spirituality and Business. Tehát, hogy elolvashatod az interjúimat, az a címe, hogy lelkiség és üzlet. One businesswoman interviewed me in Macedonia Egy üzletasszony meginterjú volt Macedóniában about spirituality and business. a lelkéletről és az üzletről. So you can learn some points from there how to present. Abból tanulhatsz pár dolgot, hogy ezt hogyan tállalod. You will have more confidence if you have more knowledge. Sokkal nagyobb magabiztosságod lesz, hogyha sokkal nagyobb a tudásod. If you have more tools, more arguments. Hogyha több eszközöd van, hogyha több, az argument az ilyen érv, amikor több érved van. More understanding how Gita can benefit a businessman. Jobb megértésed arról, hogy miként lehet hasznos egy üzletembernek a Gita. So if somebody tells you, some Sankirtana devotee tells you, approach a businessman, you should ask him immediately. Tehát amikor megkért téged egy Sankirtana bakta, hogy akkor menj oda egy üzletemberhez, akkor egyből meg kell kérdezned, How shall I attract them? hogy hogyan tudom akkor őket vonzani. What should I tell them? Mit kéne nekik mondanom, And then do it. és nem csak csinálni. And see how it works. És meglátod, hogy működik. Okay? Van egy másik kérdés, ez egy kicsit személyesebb kérdés. This is a more personal question. Okay. Szóval van egy olyan probléma, hogy sokszor úgy érzem, nem csak itt a mozgalmon belül, hanem ennek egy általános probléma volt így az egész életemben, hogy mintha nem lennék, beszéljünk akkor most magára a mozgalomról, hogy mintha nem lennék idevaló, mint hogyha kilógnék teljesen a sorból. De ezt amúgy a világban is így érzed? Ezt sokszor a világban is úgy éreztem, hogy nem voltam, mit tudom én, egy társasági ember, ha azt nézed. Ugye eljártam bulizgatni, de nem voltam egy olyan társasági személy, hogy egy osztályba beilleszkedni valahogy, mint hogyha kirekesztettek volna. És itt is úgy érzem sokszor, mint hogyha valahogy ki lennék rekesztve így a társadalomból, így a társadalomból, de ez kint is ugyanígy működött. Pedig jól beillesz. Ez egy pszichés dolog lehet nálam szerintem, hogy így érzem. Szóval mit tudok ezzel ellen tenni? Hogy tudnék ezzel ellen fellépni ezzel a probléma ellen? Yeah. So this type of problem, escorts me for a long time now,
I felt it even outside before Krishna consciousness, Mhm. and I feel it even now that I don't really fit into the society, nor into the Vaishnava society, nor to the outside society. That it might be a psychic problem or something, but what should he do? How should he think to get rid of this kind of thinking, this self-torturing? You should answer the question, what this is an opportunity for. Úgyhogy fel kell tennem magának a kérdést, hogy ez mire lehetőség? Önmagában ez a probléma. What Yeah. this problem is an opportunity for. Tehát ez a probléma, ez mire ad lehetőséget? So he should do it now Ezt most kéne on csinálni, paper papíron, and give me 5 answers. és adni 5 választ. Képregényes szitúnyát még akarok, hogy például az ötletedet, amit akartál volna prezentálni nekem, azt el lehetne majd mondani most neki. Nem? Akkor majd mivel beszéljük most? Tehát akkor leírtad a kérdést? Mire ad lehetőséget ez a probléma? Igen. És akkor papírra ír le 5 választ erre. Gondolkodj, ezt már láttam. Így csillesen próbálkozz. Okay, so many of the devotees have visited you today? What? Many of the devotees have visited you today? 2. 2? So 4 at total. Yeah. Okay. I heard you're going to go to Govinda. I also heard Okay. What are you gonna talk about? responsibility, Responsibility. being proactive. Being proactive. Maybe I should go as well. It's very important. Hmm. If you can, I'm inviting you. Alright, alright. I think everybody should come to this. I- Whoever has time. What is the audience? What is the audience? Uh, Mostly devotees from the temple and a few more enthusiastic, like outside people, Mhm. but they're interested in Krishna consciousness, Mhm. more or less. Mhm. But these 2 sessions were like hour and a half each. That's not bad. The lunch, didn't finish. Do you have enough raw food? Uh-huh. Okay. No, I wanted to ask you, is the sink works well? Yeah. Okay. Nekem csak 4 válasz jutott eszembe. He has 4. One more. Akkor még egy.
mi az első? Szóval az első lényegében, hogy elkeseredek, hogy nem találom a helyen, az adott helyen. Igen. Helyén. Hanem nem találom a helyemet, ez az első válasz erre a kérdésre, hogy... De várjál. Mire van lehetőséget a probléma? Az volt, nem? Igen. Na, maga a probléma. Hogy mi következik belőle? Nem azt kellett volna, hogy mi következik belőle, hanem hogy milyen lehetőségeket látsz benne. Mert ez nem egy lehetőség, hanem egy gond, amit okoz. Maybe he misunderstood you because his first answer is mi az első? Hát, hogy maga, hogy elkeseredek, mert nem találom a helyemet. Is that I get full of sorrow because I can't find my place. So he didn't write about what opportunities will come from this problem, but what this problem causes. Is that still good? It's good to be aware what this problem causes, Jó tudni, hogy mit okoz a probléma, but this was not my question. de nem ez volt így a kérdése. I can phrase it differently. Maybe it will be easier for him to understand. Megfogalmazza máshogy. What opportunities lie in that problem? Szóval milyen lehetőségeket rejt. Tehát nem az, hogy mit okoz, hanem hogy mi az, ami jót tudsz ebből kihozni, ebből a problémából. Five opportunities. 5 ilyen lehetőséget próbálj találni. Tehát ami nem rossz, meg ami a hátrány, hanem mi előny származhat belőle. Lehet kéne venni Govindával, olyan jó téma lesz. Felelősség. És hogyan játszhatunk közre? Miként? Mi mutatunk bele a társadalomba? Nem jössz? Van 4 kara, meg egy záró. Ezután, amikor ráérsz, meg össze tud dolgozni. Nem tudom, hogy megyek Govindába, akkor sajnos nem, de másrészt meg akarok veled beszélni, mert meg is ígértem, meg jó is volna. Holnap jössz ki szomorúnak,